Sziasztok srácok, ez egy új videó lesz, és Mamakám, itt fogunk próbált ki nevetés nélkül. Indíthatom? Egy percig még elhelyezkedek. Hát. Oh! Oh! What the fuck? Ez mi? A falba bele. Grat. 1-0. Ati! D! Eddig 2-0. Elesik. Úgy tudtam. Várjál. Csak vissza. Eddig 2-0, nem? Igen, mert várjál, egy zenét is beadtam. 2-1. 2-1. Ez mi? Ez nem az a függöny. Down. Az! Ó, hülye gyerekje! Ez jó lesz. Én úgy láttam, hogy tapsolnak. Opa. Ufa. Szegény gyerek. Először 2-1. szoktam, ez pucér. 2-1. Nyilási filmek. Pű. 2-1. Dick. Fog esni. Azt hittem, hogy lefejlő ruda. Ez 3-2. Most 3-1. Azt mondja, kell egy barát. Nem. Azt mondja, nem. Beakad a lába. Nem. Ó, hasos. Azt mondja, menj el! Milyen fejet vág? Most én nem látszok semmi. Ez jó lesz. Ez 2-3 eddig. Dick totál fehér a gyerek, vagy a kabát olyan? Akkor váltom. Jó, azt hittem tiszta hó. Mag még az is. Az igen. Ami a puff. De mi ez a habtest? Jó van. Megütögettem, meg előbb berengett. Ne, az mi volt? Kemény gyerek. Az a Forever Alone fej! Hogy boom neki. Tuti. Lefejezett. Tudtam. Úgy tudtam. Mit mondott? Hogy az új anyukámért. Fúj. Az a durva, hogy ilyet én is csináltam. Egyszer. Wow. De milyen szar érzlet fel vele az arccal? Azt az a... Apmozgatok. Az mi? Ilyen hernyó? Víííí! Életem legjobb élménye. Mi van? Az tökös volt. Nem úgy esett. Az tolja tovább. Milyen pű? Úgy tudtam. Pű. Ja. Neki a szakrénynek. Igen, ez annyira hülyeség. Repő, boom! De ez akkor nagy hülyeség, ki a... Francozok is kipről. Az az arc. Elrontja a Milyen spárga. Ja, azt hittem. Dur. Az baj, a szülők kirölgik őket. Ja, ez közben mennyire fáj a gyereknek. Az mi volt? Nem tudom ki.
reagálás késő. Kis fázis késő. Ez jó lesz. Igen? Figyelj. Titit! Bip, bip, motherfucker! Milyen meglöki? Én mit csinálsz? Azt kérdezi folyamatosan. Reméljük hozzá nem lesz kopis. Nyugi nem. Remélem. Azt mondja, I'm okay! De egyébként ugye a kopis a zene, akkor ugye akkor nem lépett be YouTube-ra, ugye? És akkor miért nem engedik meg azt, hogy például le kell törölnöd. A kis gyerek, Ez mi volt? Kocsizik. Az a röhögés. Sajnos szerezett. De 3-3 az állásunk. 3-3 az állás. Így. Van, aki az ilyet szereti. Ja, püf. Mondtam. Ezután lesz, hogy próbálj meg nem megijedni. Az mi volt? Nem te csináltad? Leveri? Úgy, de tudtam. Azt hogy odafele veri le. Az egészet. Te Jézusom. Fű. Lefejel, de egyébként meg is érdemeltem annyira, mert ő nyitotta rá. Pörgőrugás. Karácsony! Nem mondd, hogy karácsony. Egyszer láttam egy olyan videót, hogy két testvér van, az egyik bekiabál egy boldog karácsonyt, a másik fölvesz egy bukós, és akkor az izomból neki rohan. Aha, látod, akkor így, a falnak. akkor így lecsúszik szépen. És így elkezdik, Christmas! És akkor die. És akkor így, eltettem a tyúkokat, az die. Micsoda? Ja, én tapsoló izé? Most már nem. Az jó lesz. Ugye ki? Vissza? Nincs meg. What the hell? Jó, ezt ismerem. És... Jó volt. A kecskén. Vagy mi az? Kecske. 3-3 az állásunk. Wow. De olyan valóság. Ez jó lesz. Olyan rendes Átmint a baba. meccseken is van egyébként, hogy pont úgy dobják, hogy bele abba. Főleg, ha nem áll bele, akkor milyen szar érzés a szemedbe. Az a bőrlop, és rohadt nehéz érzés kiszedni, ugye? Ügyes. Maga nézni. Az a becc, én is jártam egy óvodába. Ment a tanár, mert az egyik gyerek bántotta a másikat, ez felbukott az harmadik gyereknek. Grossz, neked is ennyi észed van. Dum. Lesz a daddy. De majdnem. Azt így fut. Várj, ha kicsit a háta. Kicsit dagadt. Miért nem jön? Jaj, ezt is láttam. Megint a saját árnyékát. Grat. Ott volt egy gödör a labdának, és rottad? És kiesett bele a labda. KO! Oh, hülyeje! A keménykedik. Azt mondja, ez nem bicikli. Ja, hogy amíg húzod, addig megy.
hülye. Egyébként az hülye ötlet, hogy így hátra dobja, mert pad is lehet egyébként. Ha már martra esett. Meg így nálunk a padon van két ugye kampó, ugye a táskák. Nem mond nekünk is. Alsós tanárunknak a fia pont úgy lökték el, hogy így szemöldökkel rá. Így össze kellett neki varni. És kilökte. Hát nem az, hogy így verekedtek, azt az egyik így ellökte, a másik az pont a gyereknek, azt az meg felbukott és rá kampóra. És akkor valaki biztos kapott. Annyi lett volna Ez micsoda? a videó. Na, sziasztok!